Semmire ne támaszkodjon erre, mert látjuk, nagyon mozog. De nyomjad, akkor nyomjad. Ez tök jó lesz. Mellé! Próbáljon egy kicsit lejjebb célozni. Ezzel akar lőni, uram? Lejjebb egy kicsit. Próbálja lejjebb. Most feljebb céloz. Nézd le! Kövess le az ördög! Várjon. Hogyha így lejjebb leviszi, akkor pont felfele fog lőni. Ha meg így lejjebb, így fölfele, akkor meg pont lefele. Így. Úgy körülbelül. Most nagyon jó, csak húzza jobban hát. Mellé! Hozza onnan, ledönti akkor. Egy kis attól, hogy most maga fogja hagyni a biciklit.